Jó napot kívánok, excellenciás uram, hölgyeim és uraim! Képzeljék el a következőt. Süt a nap, az ég kék, és önök Budapest utcáit járják. A zöld gazdasághoz kapcsolódó innovációkon és megoldásokon gondolkodva, amelyekről épp most hallottak. Remélhetőleg ezek tényleg önök lesznek az ÖKOINDUSTRIA 2021-en, amely 2021. április 28 és 30-a között kezd megrendezésre. Zsófia Tomály vagyok, és én leszek a mai napon a moderátor. Ha minden a tervek szerint halad, akkor most személyesen állnék önök előtt a színpadon az Expo megnyitása során. De a COVID-19 világjárvány következtében sajnos csak online találkozhatunk, mivel a konferencia szervező csapata úgy döntött, teljesen jogosan, hogy elhalasztja az ÖKOINDUSTRIA 2020-as konferenciát jövő évre. A szervezők azonban nem akarták a levegőben lógni hagyni az egészet a jövő évig, ezért itt vagyunk Budapesten. És éppen ezért nagy örömmel üdvözlöm önöket az online bevezető ülésünkön, amely az ÖKOINDUSTRIA Green Expo, az a Zöld Expo előzetes eseménye. Az Expo fővédnöke, Ő Excellenciája Áder János úr, Magyarország köztársasági elnöke. Külön hálásak vagyunk azért, hogy Ő Excellenciáját, Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminiszter urat, valamint Ő Excellenciáját, Nagy István agrárminiszter urat és az ÖKOINDUSTRIA 2020 védnökeként üdvözölhetjük. A programok 3 napon át zajlanak, izgalmas előadások, kerekasztal beszélgetések és konferenciák formájában. Elismert vendégelőadók számolnak be a nemzetközi és a hazai bevált gyakorlatokról, megvitatjuk a körkörös gazdaság gyakorlati lépéseit, az új hulladékáramokat, a műanyag, a tisztítás, az édesvizeink megfigyelésének, a barnamezők kezelésének, illetve a helyreállítási gyakorlatoknak a jövőjét. Ezen túlmenően pedig csatlakozunk a plastikai sebészet szekcióüléséhez. Ma az üdvözléseket követően vitaindító előadást hallhatnak Antonis Mavropoulos részéről az Ipar 4.0 és a körkörös gazdaság témájában, illetve részt vehetnek egy a műanyagról és a körkörös gazdaságról szóló kerekasztal beszélgetés meghallgatásában is. Mielőtt elkezdenénk, jöjjön néhány technikai apróság. Magyarul és angolul is streamelhetik, követhetik tehát az eseményeket, böngészenek le a weboldal aljára és válasszák ki a megfelelő csatornát. Ezt most magyarul is elmondom. Angolul és magyarul is tudják követni. Honlapunkon, hogyha legörgetnek, akkor lejjebb megtalálják a magyar streamelést is. You will also have the option. Ezen túlmenően rendelkezésük by using the chat window.
So let's kick off the event by the welcoming words of Gergely Hanko, Managing Director of the Hungarian Association of Environmental Enterprises and the Event Director of ÖKOINDUSTRIA 2020. Gary, as most of us know him, is also the Vice President of the National Member of the International Solid Waste Association and the Project Manager of Plastic Up. He's been working in the field of environmental protection and sustainability for 14 years. In 2015, he was awarded the Herman Otto Innovator Award by the Ministry of Rural Development. Now, as the director of the association, he represents the Hungarian green industry, expanding their opportunities to make the world a better place. Gary, the floor is yours. Thank you so much, Zsófia. Hello, everyone. Dear Excellencies, distinguished guests, our patrons and supporters, ladies and gentlemen, welcome you all at the opening ceremony of the ÖKOINDUSTRIA Green Expo. It's a real honor to have you here, and thanks for participating from 14 different countries. Now we are wriggling on the Danube, and we try to summon our beautiful capital to you. I really hope that next April we can meet in person here in Budapest and join forces for a much more sustainable future. We are ready and supercharged for the trade show, with the exhibitor areas 80% already booked and more than a dozen professional programs are already scheduled. Right now, in this ongoing pandemic, our association's members are working in... Testületünk tagjai a frontvonalon dolgoznak, elemzik a szennyvizet, a benne lévő vírusmaradványok azonosításához és mennyiségének meghatározásához, kezelik a kórházakból származó veszélyes hulladékot, és több ezer tonnányi kommunális hulladékot távolítanak el jelen pillanatban is a folyóinkból. Számíthatunk tehát a zöldiparra a legkedvezőtlenebb körülmények között is. Hatalmas köszönet és megbecsülés jár kollégáink fáradhatatlan és alázatos mindennapi erőfeszítéseiért. Az ő professzionalizmusokra épülve zöldebben kívánjuk megújítani a gazdaságot. Ehhez azonban teljesen új megközelítésre, új megoldásokra és ökológiailag fenntartható vállalkozásokra és teljes mértékben működőképes és valóban körforgásos gazdaságra van szükség, majd mindehhez támogatására a törvényalkotás részéről. Itt Közép- és Kelet-Európában hatalmas lehetőségek rejlenek a körforgásos gazdaság megvalósulásában. Egyesületünk, a 245 tagot számláló környezetvédelmi szolgáltatók és gyártók szövetsége, amelynek 40 000 alkalmazottja van, árbevétele pedig mintegy 3,2 milliárd euróra rúg, a zöldipar magyarországi képviselője, amely a hulladékgazdálkodás, a szennyvízkezelés, a levegő- és zajvédelem ügyét, valamint kármentesítési projekteket és barnamezős beruházásokat támogat. Így Magyarország igazi változásteremtővé válhat, ökoinnovációival és hozzáértő szakértőivel. Azonban az idő múlik, és értékes forrásaink kiapadóban vannak. A vizeink szennyezetté válnak, a levegőnk igen erősen szennyezett, és a talaj pedig már is kimerülőben van. Most kell tehát cselekednünk, de már tudjuk, hogy elkéstünk. Szerencsére rendkívül ígéretes projektjeink futnak, mint például a zöld munkaerőpiac fejlesztése, folyóink megtisztítása a műanyag kupa segítségével, az FMCGYSZ gyorsan mozgó kereskedelmi áruk által képviselt ökolábnyom csökkentése, és végül az ökoindustria, az ökoipar. A széndioxidmentes expónk a zöldipar magyar és nemzetközi képviselőinek, valamint a döntéshozóknak egyaránt hagyományos találkozói pontja. Áprilisban a 6. kiállítás részeként konferenciánk, B2B találkozók és nemzetközi workshopok megszervezésére kerül sor, melyek az iparág legújabb trendjeit, eredményeit és innovációit mutatják be. Óriási megtiszteltetés, hogy a Holland Királyságot
vendégországként üdvözölhetjük az expón a jól bevált holland ökoinnovációival. Ez extra lendületet és különleges vonzerőt kölcsönöz a rendezvénynek, amely eredményeként 2021-ben vezető regionális zöld expóvá válhatunk. Köszönöm Fánhel nagykövet úrnak ez irányban tett fáradhatatlan erőfeszítéseit. Végül, de nem utolsó sorban szeretnék köszönetet mondani kollégáimnak a rendezvénysorozat megszervezése során tanúsított végtelen kitartásukért. Köszönöm mindannyiuknak. Hölgyeim és uraim, élvezzék a műsort, kérjük csatlakozzanak hozzánk a közösségi médiában, vagy iratkozzanak fel hírlevelünkre az ÖKOINDUSTRIA honlapján, hogy lépést tarthassanak az Expo friss híreivel. A kollégáim a linket csevegablakban másolják. Köszönöm szépen. Nem csak a stáb, hanem Gary is 7 nappal látéve dolgozott a konferencia megvalósulásán, úgyhogy köszönjük szépen a mi nevünkben is neki. Most pedig felkérem ő excellenciát, René van Hell urat, a Holland Királyság magyarországi nagykövetét, hogy vendégország képviselőjeként mondja el üdvözlőbeszédét. Zsófia, Gary, nagyon szépen köszönöm a kedves bemutató szavakat. Tisztelt résztvevők, nagyon örülök, hogy itt lehetek önökkel, természetesen csak ilyen videokonferencia formájában. Nem minden ok nélkül történt meg az, hogy agilistnak kellett lennünk, át kellett ütemeznünk az ÖKOINDUSTRIA 2020-at, de véleményem szerint ez rendkívül bölcs döntés volt, és az, hogy Hollandiát képviseltem, és jövő évben én lehetek a vendégország képviselő, ez rendkívül izgalmas esemény számomra. Egy pár problémát azonban górcső alá vennénk, és publicitást biztosítanánk a számukra. Röviden érinteném ezeket rövid beszédemben. Nyilván nem kell külön elmondani, hogy komplex környezetvédelmi kihívásokkal szembesül a világ, és az én országom, Hollandia rendkívüli módon hisz abban, hogy nagyon fontos, hogy áttérjünk a körkörös gazdaságra. Ez kulcsfontosságú annak érdekében, hogy elérhessük a fenntartható fejlődési célkitűzéseket. El kell hagynunk a lineáris gazdaság, tehát a megveszett, felhasználót, eldobott hozzáállást. A határokat feszegetjük, változásra van szükség. Az én országomnak az az ambíciója, hogy teljes mértékben megvalósítsuk a körkörös gazdaságot 2050-re. Teljes mértékben megértjük, hogy ezt önállóan a kormány nem tudja végrehajtani, együtt kell dolgoznunk a cégekkel, illetve tudásközpontokkal. Ezt nevezzük a tripla helixnek, és a holland tripla helix csak akkor lesz működőképes, amennyiben partnereket találunk világszerte. Éppen ezért nagyon örülök, hogy a mai napon is partnerkapcsolatot létesíthetek magyar barátaimmal. Tisztában vagyok azzal azonban, hogy más országok részéről is rendkívül sok résztvevő vesz részt a mai eseményen, hisz globálisan kell megközelíteni ezeket a problémákat és megoldásaikat. Arra koncentrálnánk, és ez az erősség a gazdaságunknak, hogy együtt működjünk a betekintések és az eszközök megosztása tekintetében. Gondolok itt a körkörös agro élelmiszeriparra, a víz- és hulladékgazdálkodásra, az innovatív csomagolóanyagokra, és így tovább. A magán- és közplatformunk ugye nyitott, ez úgynevezett hollandiai körkörös hotspot nemzetközi együttműködést valósít meg a bevált gyakorlatok megosztásában kormányzatok és tudásközpontok részéről, gondolok egyébként központi és helyi önkormányzatokra is. 2050-re egy valódi körkörös gazdaság létrehozásához azonban túl kell lépnünk a nemzetközi határokon, és éppen ezért vagyunk itt a mai napon, és ezért keresünk partnereket. Az egyik dolog, amelyet megtettünk Magyarországon a partner kapcsolatok felkutatása során és a körkörös gazdaság megvalósítása során, az a magyar körkörös gazdasági platform létrehozása volt. Az Innovációs és Technológiai Minisztériummal, illetve a Fenntartható Fejlődési Üzleti Tanácssal kötöttünk partnerkapcsolatot, és nagyon örülök annak, hogy az ÖKOINDUSTRIA szervezője, a Környezetvédelmi Szolgáltatók és Gyártók Szövetsége is tagja ennek a platformnak. Mintegy 80 tagunk van most már, egyeztettünk ugye a kormányzati és üzleti szektor képviselőivel, és a múlt novemberi csúcstalálkozó során aláírtunk egy együttműködési megállapodást a holland körkörös hotspottal annak érdekében, hogy stimuláljuk ezt a tudáscserét, mert tudáscserére van valójában szükség. Egy másik példa, amin dolgozunk itt a magyar kontextusban, az az úgynevezett karcsú és zöld platform,
amelyet a nagykövetségünk és a GS1 Magyarország, a magyarországi partnerünk hozott létre, illetve a logisztikai, beszerzési és készletkezelési Magyar Szövetséggel közösen. A koronavírus idején azonban nem találkozunk személyesen, hanem ehelyett szeptemberben megvalósítottuk például egy online workshopot, ahol a résztvevők megtanulták, hogy a Lean and Green Europe, tehát a karcsú és zöld Európa egy CO2 emissziós csökkentést előirányzó program, amelyben 14 ország vesz részt, többek között Hollandia. Ennek már bizonyított eredményei vannak az együttműködés megvalósításában, illetve a legjobb gyakorlatok, bevált gyakorlatokra történő koncentrálásban. Természetesen a cél az, hogy együtt dolgozzunk annak érdekében, hogy kisebb hulladékot generáljunk és fenntarthatóbb jövőt eredményezzünk. Nagyon örülünk, hogy részt vehetünk az ÖKOINDUSTRIA eseményen jövő évben, áprilisban. Szeretettel várjuk önöket is a pavilonunkban, ahol találkozhatnak különböző hollandiai cégek képviselőivel, meg zöld megoldásokat kínálnak. Kiemelnék még egy dolgot, ez pedig az úgynevezett wet skill kihívás. A wet skill kihívás gyakorlatilag nem más, mint ahol vízi tudományokat tanulmányozó hallgatók, akik ugye vízkezelés, vízgazdálkodást tanulnak, és a szakértőkből álló nemzetközi csapatok dolgoznak majd helyi kihívások megoldásán. Arra is rávilágítanék, hogy a nemzetközi konferencián, amelyre holnap kerültünk sort, szintén hallgathattunk majd holland előadókat. Bernard Merckx az egyik. Bernard az egyik társalapítója a hulladékmentes óceánok alapítványnak, illetve ő a tulajdonosa a zöld hullám plastik cégnek. A másik előadónk Ramon Knössner, aki a tiszta folyók alapítója. Mindkét ember zseniális megoldásokkal rendelkezik a tengeri és a folyóban található hulladékok összegyűjtése vonatkozásában. A javaslat tehát az lenne, hogy közösen dolgozzunk ki új megoldásokat a globális kihívásokkal szemben, hogy jobb helyét tegyük a világot. Most pedig átadnám a szót, bár Antonis Zsófia feladata lenne, de Johann Ösznek adnám át a szót, aki részletesebben is ismertetné a Wet Skills Alapítvány munkásságát. Legalábbis mindenképp. Akkor kezdjük előről. A fiatal tehetségek összehozása, hát ez rendkívül fontos konferenciák számára világszerte, és éppen ezért hoztunk létre egy Wet Skills elnevezésű programot, ahol különböző hátterű csapatokat hozunk össze annak érdekében, hogy különleges megoldásokkal rukkoljanak elő valódi problémák orvoslásában. Tavaly voltunk első alkalommal Magyarországon. 2010 óta él a programunk egyébként, 23 különböző országban jártunk, és hogy már említettem, Magyarországra tavaly kerítettünk sort első vízben, és a budapesti vízvilág vízcsúcs találkozón tartottuk a döntőnket. Bemutatnám a csapatomat, ugye kevert csapatunk van, magyar és holland tagokból, a magyarországi Wet Skills kihívás számára. Laura és Eszter a Vízi Szövetség részéről. Szilvia pedig a Kékbolygó Alapítvány részéről csatlakozott hozzánk, és Éva a Holland Nagykövetség részéről. Nos, ez tehát a jövő évre vonatkozó csapatunk, de térjünk vissza a tavalyi csapatunkra. Akkor egy programot valósítottunk meg, ahol hallgatók és fiatal tehetségek találkoztak. Először is találkoztak a várossal, Budapest gyönyörű városával, tereplátogatásokat hajtottunk végre különböző vízgazdálkodó telephelyekre, ahol csapatokban fejtették ki tevékenységüket a saját esetük vonatkozásában. Nem csak fiatalok vesznek részt azonban ebben, hanem generációkon átívelő párbeszédet kívántunk létrehozni, hogy a szakértők is hallathatják a hangjukat. A 2 hét folyamán egyedi megoldásokkal rukolnak elő, amelyeket aztán be is mutatnak. Ezt mutatnánk be jövőre egyébként az ÖKOINDUSTRIA 2021-ben, és hát tavaly évhez hasonlóan jövőre is díjakat osztunk majd.
Tehát egyik csapat fogja megnyerni a versenyt. Itt tulajdonképpen egy koktélról van szó, a tehetségek koktéljáról, akik új nézőpontokat, energiát hoznak be a képbe. Ezeket a professzionális partnerek által megadott szempontokkal vegyítjük, valamint a helyi szakértelemmel is, hiszen helyben is van egy szakértői csapatunk, és igazából nekik együtt szokatlan, különös megoldásokat kell kitalálniuk, és a hálózatok részeként ezeket a talentumokat megpróbáljuk energizálni a fenntarthatósági szektor javára. Először is tehát arra szeretnénk ösztökélni ezeket a talentumokat, hogy csatlakozzanak a szektorhoz, szeretnénk integrálni őket a többi szakértővel, illetve szeretnénk kiképezni őket arra, hogy a fenntarthatóság jövőbeli vezetői legyenek, az innovációra fókuszálunk, közösen új gondolatokkal állunk elő, és a következő program részeként megpróbáljuk utánkövetni a kitűzött célokat, ezeket megvalósítani, és hálózatokat hozunk létre, nemzetközi hálózatokat, de egyben helyi hálózatokat is, az egyes munkaterületeken belül közösen, de ezen felül egy nagy adatbázisunk is van, és a legtöbbükkel kapcsolatban maradunk, tehát próbálunk egy pozitív kommunikációs platformot teremteni. Ami pedig a fenntartható fejlődési célokat illeti, a víz nagyon fontos szerepet tölt be ebben. Ugyanúgy, mint az energia, a városi élet, inkluzív partnerkapcsolatokat is kialakítunk, és az alkalmazott módszertan is újszerű megközelítést követ, és inkluzív. Például megpróbálunk a minőségre figyelni elsősorban. Ami pedig a jövő évet illeti, remélem, hogy élőben is találkozhatunk, mint ahogy mindenki más is mondta előttem. A biztonságos zöld gazdaságban élni főcím az általános témánk, és reméljük, hogy áprilisban az ÖKOINDUSTRIán 20-25 résztvevőnk lesz Magyarországról, más európai országokból származó résztvevőkkel együtt. Nagyon hatékony hálózatokat alakítottunk ki Európában, és igazából Magyarországon indul el ez a program áprilisban, utána Dániába, Romániába megyünk, majd később Hollandiába is. Reméljük, hogy ott is lesznek magyar résztvevőink. Igazából 45 esetet dolgozunk fel ebben a csoportban, és még keressük az utolsó víz és fenntarthatóság témát, hogyha ennek kapcsán vannak javaslataik, akkor vegyék fel velünk a kapcsolatot. Úgy gondolom, hogy sokkal könnyebb együtt fellépni, tehát találkozunk személyesen is áprilisban, aknázzuk ki a tehetségekben rejlő előnyöket, és hogyha bárkinek kérdése van, arra örömmel válaszolnék. Nagyon köszönöm a figyelmet, és sikeres konferenciát kívánok mindenkinek. Köszönöm, Johan, remélem én is, hogy áprilisban találkozunk. A következő előadónk Szabó Kristóf lenne, sajnos előre nem látható események miatt ő nem tudott csatlakozni hozzánk, de a jó kívánságait küldi a fórumnak. Ezzel a köszöntőbeszédek végére értünk. Szeretném megköszönni ő excellenciájának